present two artworks for this exhibition. One, it's a video on 2 channels, and another one, it's a diptych of instant film. For this project, we filmed in a Limnological Institute in Tihine, especially in a fish tank, and also around the institute, and we are very interested about research in water and what kind of pollution exists in Balaton, and also what's the relationship between fish and the environment of the lake, and also the climate change and the crisis of the climate. It's some meditation about water and about the circulation of the water through different bodies, like human bodies, but also architecture bodies, animals, vegetation. So we thought about it like a backwash, and how it can be like something good for health, but also a threat, like some kind of poison. I went during my childhood in Balaton for holidays. And yeah, for me, it's also a childhood memory. Yeah, did you like it? A lot. For the exhibition Disturbed Waters, we are presenting artwork called Tides in the Body, which is a site-specific audio guide and initially exhibited at the Orbanjes Beach in August as a part of Veszprém Culture Capital 2023. And it was commissioned by PAD Network for Environmental Justice and Szabadon Balaton. We've been invited to do a sound walk for their slow walk series, but instead of doing the sound walk, we decided to do something a bit different. So it was a slow float, like a guided meditation for floating on the Lake Balaton, and focused on reimagining our corporealities. Entire work is kind of based on this idea of slowing down and reconnecting with our own bodies, other bodies, and all other bodies of water too. The work is focused on this liminal ecotone of Lake Balaton as a place of transition and transformation, but also Balaton as a host of invasive species. Me and Anders, we took part in Balatorium First Artist Residency program, where we've been collaborating closely with scientists and researchers from Limnological Institute in Tihine. And this is where we've actually learned at great length about invasive species. There are several layers of this notion of invasive species in the installation that we made, which then again gets us back to the first question: who is the invader, or what is an invasive species in the end? How do you decide when does an invasive species become local? And this was also something that the scientists at the institute also were struggling with. How did they need to protect them both? And there is a nice kind of like dichotomy that is there are no straight answers. And I think there is something in that for us humans as well, to understand also how we think about each other. Tulajdonképpen egy sci-fi történetet próbálok elmesélni különböző festményekkel, szobrokkal, videókkal, és az itt lévő térben ennek a műtárgycsoportnak az összefoglaló neve az, hogy a fordítás szükségszerűsége lehet az újraforgalmazás szükségessége. Ez egy kicsit ilyen kacifántos mondat, de a lényege csak az, hogy egymástól eltérő létezők, mint az algák, a kövek, vagy az emberek, vagy a növények, ezek hogy tudnak, milyen jellegű fordítási lehetőséget tudunk létrehozni azért, hogy egymással kommunikációba vagy kapcsolatba kerülhessenek. Én a residency programon a Limnológiai Intézetben vettem részt október, pont egy évvel ezelőtt, nagyjából pont egy éve. Nekem a doktori kutatási témámhoz tartozik egy korai ökológus gondolkodó, Raoul Francé, aki szintén az ökológiai kutatásait a Balatonon kezdte, a legelső balatoni kutatási
a expedíción 1895-ben, és a kovamoszatokkal foglalkozott, a kovamoszatokat kutatta, és az volt az ötletem, hogy megpróbálok így 120-130 év távlatából és képzőművészeti szemmel újra megismerkedni a balatoni alga vagy kovamoszat kutatással. Tőlünk a kiállításban egy bálványfából készült beszélgetőszék látható, és ez nem a szokásos 2 ember számára használható beszélgetőszék, amit konfidentnak hívnak, hanem ez egy 3 ember számára működőképes, indiszkrét nevű beszélgetőszék. A szék bálványfából készült, egy idegenhonos inváziós fajból, amit a Balatonfelvidéki Nemzeti Park területéről gyűjtöttünk. Ezt a fát megmérgezték, kiirtásra szánták, és ott a helyszínen Barnak település mellett az erdőben workshop résztvevőkkel feldolgoztuk. Ott van egy kis patak, kirándulóhely, és olyan dolgokat, tárgyakat készítettünk belőle, amely a helyiek és az odalátogatók számára fontos. Minket elsősorban az érdekel, hogy az idegenhonos inváziós fajokhoz hogy viszonyulnak az emberek. Általában ezt a történetet úgy mesélik el, hogy egy nemzeti parkba egy idegen növény behatol és megpróbálja ezt tönkretenni, és mi egy párhuzamos történetet akartunk elmesélni, amiben egy Kínában őshonos növényt behurcolnak Európába, és ott egy természetközeli kultúrtájat, egy 30 éves erdőt szintén benépesít. A hangfelvételen olyan embereket szólaltattunk meg, akik valamilyen módon kapcsolódnak a területhez, a Nemzeti Park őrét, az ott lakókat, az ott dolgozókat, és különböző nézőpontokat egyesítettünk. Azon a területen, ahol a bálványfa megjelent, az egy bolygatott terület volt tulajdonképpen, ami egy olyan terület, ahol a bálványfa pionírfajként nagyon jól meg tud telepedni. Ez a Balatórium projekt, ez egy nagyon összetett projektje és kiemelt projektje volt a Veszprém-Balaton Európa Kulturális Fővárosa 2023 programnak. Ezt a sok programot gyakorlatilag az fogja össze, hogy elmélyülten és együtt dolgozva kutatókkal, helyiekkel, a Balatonfelvidéki Nemzeti Park munkatársaival, művészek és kutatók együtt dolgoztak a különböző helyi problémáknak a kommunikációjában. A különböző projekteknek a szakmai és operációs vezetője a PAD alapítvány volt, illetve a PAD-nak a Szabadon Balaton projektje, ami már elindult a Balatórium előtt, nagyon sokban informálta a programot, abból a szempontból is, hogy nagyon sok helyi ismeretük és kapcsolatuk volt már, és valószínűleg ez folytatódik a kiállításon túl is. Nekem fontos volt, hogy a kiállításban ne csak az szerepeljen, ami már egy letisztult formája ezeknek a műveknek, amik megszülettek, hanem azt mutassuk be, hogy gyakorlatilag milyen párbeszédek jöttek létre, mik a problematikák, miben értünk egyet és miben nem értünk egyet. A Balaton az egy közös tulajdon, amit azt tesz össze, hogy milyen különböző elképzeléseink vannak arról, hogy mit akarunk tőle. Nyilván mást akar egy politikus, mint egy befektető, egy hajós, mint egy nyári turista, egy helyi lakos, mint például a lovak, vagy a növények, vagy az állatok, vagy az algák, és hogy erről a helyről közösen milyen elképzeléseink vannak, és milyen jövőképeket alkotunk. Ugye ez adja összesen, hogy mi ez a Balaton. Tehát nem akartam egy olyan projektet bemutatni, amiből kimaradnak bizonyos nézőpontok. És ez a sokszínűség és ez a folyamat, ez azért is fontos, mert ugye ez a művészek és kutatók együttműködésének egy következő állomása. Vannak művek, amik még fejlődnek, amiknek már tudjuk, hogy lesz további élete, egy újabb stádiuma, és vannak a művek, amik gyakorlatilag egy gyűjteménye különböző hangoknak, mint például a strandkönyvtár, amit mögöttem láttok.
Balatorium Beach Library is an expandable knowledge base. It contains not just monographies, books, albums, but also photographies, poems, posters, and all sorts of visual and written materials that relate to the Balatorium project. The way it came together was that we asked for recommendations from participants in the Balatorium, for example, researchers, scientists, botanists, ethnographers, people who have a strong relationship to the lake, as well as participants of the Artist in Residence program and the places where the residencies happen. So it's really a huge variety of different things coming together, but together it contains the main references and the most important materials connected to the ecological challenges and the context of the lake Balaton in Hungary. In the gallery space, the books are divided by different categories. So you have, for example, gardening or specifically soil health, and then next to it you might find books related to limnology, which is the science of freshwater. There's also some books related to architecture, photography, art, writers from Timothy Morton to Hungarian researchers like Ernst Béla, who was kind of a pioneer in research connected to the Lake Balaton. There's some really old books and then some really new magazines as well. There's a lot also from kind of an ethnography, geography and history point of view. Lake Balaton has been through a lot, so we want to celebrate the efforts that document that process. And also, obviously, connected to the Balatorium project, we have some important references that connect to climate change, environmental approaches to preserving natural habitat, rewilding, and so on. So everybody can find something that they might enjoy. Szabadon Balaton egy ökológiai művészeti kezdeményezés, amit még 2019-ben kutatók és művészek együtt hoztak létre, hogy a Balatonnak az ökológiai kihívásait közérthetővé tegyék. A Szabadon Balatonnak több munkája van itt a kiállításban. Az egyik egy videó, ami nyáron készült Strandegelők néven, ami az egyik performatív tájbejárásunkról szól, ahol lovakat vittünk le a Balatonhoz fürdetni, aminek a témája a hozzáférés kérdése, hogy ki és hogyan fér hozzá a tájhoz, a tóhoz. Ennek a dokumentációja is megtekinthető. Valamint van egy installációnk, egy vadrács oszlop, ami a maggyűjtő ruháinkkal és azoknak a történetét, illetve egy kifejezetten performatív sétát fog majd a kiállítás időszakában végigjárni. És van az algabárunk, ami tágan értelmezve az elmúlt néhány évben különböző strandokon és köztereken felbukkanó ökológiai kihívásokat mutatja be, és teszi kóstolhatóvá, szagolhatóvá, emészthetővé.